Május közepén járunk egy közép-európai kontinentális erdőben. A hosszú téli hónapok dermesztő csendje után immár újult erővel tobzódik az élet. Egy sekély vízfolyás medrét követve valódi víziparadicsom tűnik fel, mélyen az erdőben. Ezek a fák szemmel láthatóan jól érzik magukat annak dacára, hogy az év nagy részében törzsüket víz öleli körül. Az érintetlennek tűnő vízivilág lakói kezdetben láthatatlanok. Majd a parttól néhány méterre egy elárasztott fatövében teknős tűnik fel. Aztán egy a vízből kiálló, napsütötte tuskóra újabb kettő érkezik. Kissé távolabb pedig egész páncélos hadsereg élvezi a májusi napfényt. A felületes szemlélő számára úgy tűnhet, egyazon faj egyedeit látja. A mocsári teknősök azonban vörösfülű ékszerteknősökkel kénytelenek osztozni a legjobb napozóhelyeken. Ez utóbbi az Egyesült Államok középső, illetve délkeleti részéből származó faj egyedei komoly veszélyt jelenthetnek a közép-európai vizek honos teknős populációi számára. A faj ugyanis jóval agresszívebb, mint a mocsári teknős, és amennyiben bizonyos területeken képes túlélni a téli időszakokat, teljesen kiszoríthatja a honos fajtát természetes élőhelyéről. Nem csak teknősök fordulnak elő azonban az erdei édenkertben. A kecskebéka ivadékai tömörülnek hatalmas rajokba a vízfelszín alatt. Ez az állat tulajdonképpen a tavi és a kistavi béka hibridje, így mindkét faj jelenléte fennmaradásának egyik záloga. A kecskebéka és a vízisikló viszonya korán sem nevezhető barátinak. Ez a kígyó azonban most nem vadászik. Sziesztáját tölti a víz fölé kilógó ágak között. A sikló villás nyelvét öltögetve juttatja el a levegő molekuláit az úgynevezett Jacobson szervhez, így szerezve tudomást a külvilág történéseiről. A kígyó alatt, a sekély vízben egy naphal őrzi el szántan parányi territóriumát. Mit ér azonban a hősiesség az európai vizek tigrisével, a csukával szemben? Ezt a példányt az sem zavarja különösebben, hogy egy ebihal éppen a hasa alsó részét használja egyfajta gályaként. Valamivel távolabb, jóval termetesebb társa várja óvatlan áldozatát.
Talán éppen egy ilyen víziszörny fosztotta meg ezt a récét az egyik lábától. Vagy mégsem? Időközben lábatlan barátunk is elunta a mozdulatlan várakozást. A vízisikló általában jól felismerhető a fején látható félhold alakú foltról. A sötét, majdnem fekete színű, úgynevezett melanisztikus példányokról azonban ez az ismertetőjegy gyakran hiányzik. A sikló nyugalmát hangyák zavarták meg. Az állat egy darabig tűr, majd úgy dönt, továbbáll. No persze, könnyű annak, aki otthonosan mozog a vízben. Ez a hernyó bizony csapdába esett. Fejével minduntalan megérinti a vizet, száraz talajt remélve, mielőtt újra és újra végigmássza az ágat, persze teljesen hasztalanul. A hernyó szerencsétlen sorsával mit sem törődve, az erdei paradicsomban tovább zajlik az élet. Mind a tó partján, mind pedig magában a tóban dús vegetáció tenyészik. Olyannyira, hogy még az elhalt fák röntjeinek sem a teknősök az egyedüli bérlői. A természet minden talpalatnyi helyet meghódít, ha alkalom adódik erre. A tavat bővízi forrás táplálja, lehetővé téve a víz folyamatos tisztulását és sokszínű, változatos ökoszisztéma életben maradását. Májusban már megjelennek a különböző pillangók új generációi. A káposztalepkék rajokba tömörülve nyalogatják a talajt, így jutva hozzá a túlélésükhöz szükséges, értékes ásványi sókhoz. Tény, hogy a pillangó is képes repülni. A tó környékének igazi légiakrobatái azonban aligha vitathatóan a szitakötők. A levegő bajnokai életük első szakaszát a vízben töltik. Majd egy szép napon a lárva elhagyja a közeget, amelyben született, és kezdetét veszi a nagy átváltozás. Amíg az újonnan szerzett szárnyak az előbújás után meg nem száradnak, az állat roppant sebezhető. Ezért aztán létfontosságú a jó időzítés. Az első néhány napot szerencsésen átvészelve azután, a szitakötő túlélési esélyei jelentősen javulnak. A tó mellett ezeknek a kecses légivadászoknak számos, közönségesnek mondható változata él.
forrás mentén, beljebb haladva az erdőben, különlegesebb fajtával is találkozhatunk. Az árnyas, patakos völgyek lakója a ritka hegyi szitakötő. A beterakó nőstény feladata nem könnyű. Túl azon, hogy a peték biztonságba helyezésével kell foglalkoznia, félszemmel a saját fajtársait kényszerül figyelemmel kísérni. A folyton járőröző hímek ugyanis előszeretettel rabolják el a tojásrakó nőstényt, hogy aztán a lombkoronába hurcolva korábbi vetélytársuk örökítő anyagát a sajátjukra cseréljék ki. Ennek a példánynak látszólag sikerült elűznie a nem kívánatos udvarlót. Gyanútlanul folytatja a korábban megkezdett peterakást. Ám a hím váratlanul mögé kerül. A támadás elsöprő erejű, és szemmel alig követhető, még a felvétel 10-szeres lassítása ellenére is. A ritka hegyi szitakötő a környezet változásaihoz csak igen csekély mértékben képes alkalmazkodni, így élőhelyének érintetlen megőrzése kiemelt jelentőségű feladat. Az állat eszmei értéke a szitakötők között egyedülálló módon 100 000 forint. Májusban, júniusban jelenik meg a tó körüli erdőkben Európa legnagyobb bogara, a szarvasbogár. A hímek jellegzetes, hatalmasra nőtt rágószerve a párzás előtti vetélkedés szolgálja. A szarvasbogár képes ugyan repülni, ám az ilyen jellegű próbálkozásai rendszerint ütközéssel végződnek. A másik nem képviselői jóval szerényebb méretekkel kénytelenek beérni, cserébe valamivel hosszabb életet élnek. Míg a hímek általában már júliusban elpusztulnak, addig a nőstények akár augusztus végéig is jelen vannak az európai erdőkben. Újra a tó felé kanyarodva az erdőt egy helyütt buja páfrányos váltja fel, jelezve, hogy a talaj nagy mennyiségű nedvességet hordoz.
Ebben a nedves világban bizony még a gyíkfélék képviselői is felbukkannak, igaz, nem nagy számban. A zöld gyík Magyarországon a legnagyobb testű gyíkfajta, hossza akár a 40 cm-t is elérheti. Ragadozó állat, főként ízelt lábúakkal táplálkozik, de előfordul, hogy madárfiókát, kisebb rágcsálót zsákmányol. A zöld gyík ügyes famászó ugyan, ám ideje jelentős részét azért a talajszinten tölti legszívesebben. Ahol sok a rovar, ott a madárvilág is szép számmal képviselteti magát. A fekete rigó két fiókája túl korán pottyant ki a fészekből. Repülni még nem tudnak, így sorsuk megpecsételődött. Késő délután van, és bár a lapos hasú acsa még önfeledten napfürdőzik, a magasban sötét felhők tornyosulnak. Kisvártatva elered az eső, jókor az ivatart ígérve. A teknősök jobbnak látják, ha visszavonulót fújnak. A halott fák maradványai lassan elnéptelenednek. A vihar azonban nem tart sokáig. Újra előbukkan a nap, igaz, már csak azért, hogy búcsút incsen az erdei édenkert lakóinak és a világ.